Sziasztok! Én Renato vagyok, ez pedig itt az új iPhone 16 Pro. Nagyobb méret, kameravezérlőgomb, nagyobb aksi, A18 Pro chip, új ultraszéles kamera, 4K 120 fps felvétel a fő egységnél. Ezek számítanak újdonságnak, és majd még később érkezik hozzá az Apple Intelligence, de még nem tudni, hogy mikor és hogyan. A videóban elmondom, hogy milyen lett az új Pro iPhone. Kezdjünk! A kicsomagolás a legalapabb élményt adja, letéphető zárak után a telefon fogott a dobozban, jelen esetben az új sivatag színű titán színben, alatta egy 1 méteres töltőkábel, egy SIM-kiszedő, valamint pár füzetecske, és idén először nincs Apple matrica a dobozban. És most jön a szponzorblokk. A videót a Banks támogatta, az ő tokjaikat használom már 2 éve, és küldtek most is 3-at az új iPhone-hoz. Ez az Armor Light 600D, ilyet használok most is a 14 Prohoz is, nagyon jól véd, kevlárból van, MagSafe-es, így kiegészítők is pakolhatók rá. Tökéletesen illeszkedik, kellemes a tapintása, szuperek a gombok, és fixen jól véd. Tir-rollerről egyszer leesett menet közben a 14 Pro egy ilyen tokban, hát egy jó 10 métert még pattogott meg csúszott a betonon, se a toknak, se a telónak nem lett baja. Ezt fogom a 16 Pro-n is használni. A másik tok egy Mist Case, ez olcsóbb, nem kevlár, hanem TPU, de hasonlóan jól véd és tökéletesen illeszkedik, fém gombok vannak rajta és szintén MagSafe kompatibilis, így simán jöhetnek rá a kiegészítők is. A következő az Aurora Armor Air, ami gyakorlatilag egy slim változatú kevlártók. Ahogy láthatjátok, itt nincs bumper körbe, ez hátulról pattan rá, és a gomboknál ki is van vágva, egy hajszálnyit lóg csak ki a kijelző fölé. Ez azoknak van, akik akarnak védelmet, de zavarja őket a vastagabb tok. Kevlárból van, tökéletesen illeszkedik ez is, és MagSafe-es. A Banks tokok nekem beváltak, azért dolgozom most is velük, de egyébként van náluk sok más is, például kijelzővédők és töltők, csekkoljátok a banks.com-on. A Rentek 15 kuponkóddal 15% kedvezményt is kaptok bármire, hogyha ott vásárolnátok. No, de most már vissza a telefonra. A telefon méretben nőtt egy kicsit a korábbiakhoz képest, ez a kijelzőn is visszaköszön, 6,3 hüvelykes lett az alap, és 6,9 hüvelykes lett a max variáns. Színek terén a sivatagszínű titánon kívül van naturtitán, fehér titán és fekete titán. Szemből és hátulról nézve sincsen semmilyen különbség a tavalyi modellhez képest, még a kamerasziget is 1:1 megegyezik, egyedül a jobb oldalán fedezhetünk fel újdonságot, az új kameravezérlő felület itt kapott helyet. Matt titán a keret, matt üveg a hátlap, tökéletes az egész összkép és remek az ergonómia. A bal oldalon műveletgomb és hangerőgombok, jobb oldalon a zárgombot és a kamerakezelőt találjuk. A vízállóság IP68 szabvány és 6 méter mélységig bírja a vízbe merülést. A szinte semmilyen változások a kijelzőnél is folytatódnak, ez a panel 1:1 a tavalyi megfelelője, csak egy picit nagyobb méretben és még vékonyabb kávákkal. Ugyanaz az LTPO Super Retina OLED XDR panel, ugyanúgy 2000 nit maximális csúcsfénysűrűséggel, HDR10-zel és Dolby Visionnel, 1 és 120 Hz között váltakozó képfrissítéssel. Ami bevált, ne változtass receptet követték, és egyébként persze igazuk van, gyönyörű színekkel, kontraszttal és tűpontos élességgel operál ez a kijelző, még a fényerő is bőségesen elegendő. Én nem nagyon tudok mit mondani róla ezen felül, gyönyörű a panel, de egyébként ennyi pénzért máshol is ugyanilyen, esetenként még jobb minőségét is kaphatsz, ennyi pénzért egy csúcspanel az már alapvetés. A kijelző védelméről egyébként második generációs Ceramic Shield gondoskodik, ami a töréseknek remekül ellenáll. A kijelző alatt a 3D szenzorok vannak, Face ID biometrikus azonosítással lehet feloldani a telefont, ez gyorsan és jól működik bármilyen körülmény között, fejjel lefelé nem, de oldalra döntve is felold a telefon. A hangzás egyszerűen fenomenális, a legjobbak között van, ha nem a legjobb. Minden tartományban remekül szól, és még van mély is, szerintem ez etalon. Hardware. A18 Pro rendszerchip van benne 8 GB RAM-mal, ez egy kisebb előrelépés az iPhone 15 Prohoz képest, nagyjából ilyen 15%-ról beszélünk benchmarkok alatt, de viszont kisebb fogyasztás mellett. A benchmarkokon a listák tetején tanyázik jelenleg,
Bődületes erő van benne, természetesen minden simán fut a lehető legmagasabb beállításokon, és a sugárkövetés is elég acélos. A tárhely alapból viszont csak 128 GB, ami nevetségesen kevés már ezen a szinten. A hőmenedzsment az elég jól sikerült, komolyabb hűtést terveztek köré, így stresszteszten 90,7%-os stabilitással fut, ami abszolút csúcs a zászlóshajó telefonok között. Melegedni ilyenkor melegszik, de nem vészes, csak langyos lesz a telefon. A játékokat azokat pedig játszik könnyedséggel viszi maxon, és most már van game mód is, ami az összes erőforrást a játékok futtatásához osztja be. Ez a telefon egy erőmű, ez nem is kérdés. Adatkommunikációs fronton egy nano SIM slot és eSIM lehetőség van a telefonban. Van NFC a mobil fizetésekhez, van Bluetooth 5.3, és Wi-Fi-ből pedig a legújabb 7-es szabványt is ismeri. Van ultra-wideband chip is, mellyel megtalálhatók az egyéb eszközeid, mint például AirPods vagy AirTag. Van szatelites vészhívás és SMS lehetőség is, bár ezek sajnos egyelőre itthon nem elérhetők, illetve van balesetérzékelés, ami autóbaleset esetén automatikusan tárcsázza a 112-t. USB 3.2 Gen 2 csatlakozója van, ami DisplayPort képes is egyben. A szoftver iOS 18 jelenleg, ami alapvetően óriási változtatásokat hozna az Apple Intelligence miatt. A telefon ugye úgy lett bepromózva, hogy az AI köré tervezték, viszont jelenleg még nem érhető el, így inkább csak kisebb finomítgatásokat és személyre szabással kapcsolatos fejlesztéseket hozott, amiről csináltam egy részletesebb videót, ami ide fentre klikkelve elérhető, hogyha kíváncsi vagy az újabb funkciókra. De alapvetően azt kell róla tudni, hogy nagyon gyors, tényleg betonstabil, hatékony, minden instant történik, vajsima a használati élmény. Ökoszisztémán belül nagyon jól kommunikál más Apple eszközökkel, iPad, Mac, AirPods, stb. Az operációs rendszer ráadásul nagyon hosszan támogatott, hivatalos jelzés nincs arról, hogy hány évig támogatják, de jelenleg is a 10R-ig visszamenőleg támogatott, azaz 6 év szoftveres támogatásra biztosan lehet számítani. Üzemidő és töltés szempontjából van némi előrelépés, az aksi mérete 9,4%-kal nőtt, a chip pedig takarékosabb is lett, így érezhetően javult az üzemidő. Sajnos PC Mark teszt az nincsen iPhone-ra, így a szokásos üzemidő tesztemet nem tudtam lefuttatni, viszont én pont ugyanúgy használtam, mint a korábbi szériát, és most intenzív használat mellett is bírta az egy napot, de még egyébként mindig nem annyira jól, mint egyes androidos konkurensek. A korábbi modellel ilyen 15-20% körül voltam estére, most meg olyan 25-30, szóval kényelmesebben bírja az aksi. Az Apple egyébként 27 óra videónézést ígér a 16 Pro-n, míg 23-at a 15 Pro-n, szóval körülbelül ekkora a különbség. Töltés terén viszont alig változott valami, 45 wattos töltést rebesgettek, de az elvileg továbbra is maradt a régi. Egyedül a MagSafe vezeték nélküli töltés fejlődött 15-ről 25 wattra, de ez nem igazán lesz érezhető. A teljes töltés vezetékesen 1 óra 35 perc volt nálam, azaz 6 perc javulást mértem az előtthöz képest, annak ellenére, hogy nagyobb az aksi, ez nyilván értékelendő, de a konkurensektől messze le van maradva töltési sebességben. Kamerák terén a Pro iPhone-ok azok mindig is az élmezőnyben voltak, és ez most sincs másképp. A DxOMark az előkelő 4. helyre hozta a készüléket, főleg videós képességek húzták fel, az 5-szörös zoom pedig le. Az elsődleges kamera ugyanaz, mint tavaly, viszont most már 4K 120 fps felvételre is képes, a telefotó pedig most már 5-szörös optikai zoomra képes, míg az ultraszéles egység az teljesen új 48 megapixeles szenzort kapott. Szoftveres és kezelés fronton is vannak változások, szoftveres például az árnyalatok kezelése, kaptunk egy érdekes csúszkát, mellyel a fotostílusok változtathatók meg még fotózás előtt, de az elkészült képek is módosíthatók utólag ezzel, gyakorlatilag egy beépített Lightroom-ot kapunk, csak a fotó elkészülte előtt is látjuk, hogy milyen lesz. A tónus, LV és stílusbeállítások mindazonáltal profi fotósoknak jól fognak jönni, ha már alapból nincsen Pro mód, ahol manuálban fotózhatnánk, legalábbis sokkal több szabadságot adnak a fotós kezébe. A kamera kezelése a nagyobb újdonság, van egy érintés érzékeny felület, ami mást csinál erős lenyomásra, enyhe lenyomásra, dupla lenyomásra vagy simogatásra.
Alapvetően ezzel lehet a nagyítást kezelni, de más funkciók, akár a stílusok, akár a kameraváltás, akár a háttér elmosás intenzitása változtatható vele. Nekem ez a felület nem tetszik, meg lehet szokni, de kijelzőn állítani én jobban szeretem, viszont arra tényleg jó, hogy a kamera az gyorsan indítható vele. Na de nézzük a fotókat. Az elsődleges, az nem kérdez, a fotók gyönyörűek, vonalélesség, fehér egyensúly, dinamika, színek, részletesség, minden ott van a szeren. A kétszeres szenzoros nagyítás is gyönyörű szép végeredményt ad. Az ultraszéles remekül teszi a dolgát, nagy a látószög, mégsem torzul a kép, és vonalélesség, részletesség, valamint a színek itt is szuperek, remek minőségű fotókat készít. Az 5-szörös telefotó is erős nappali körülmények között, és a színek sem térnek el a másik 2 kamerájától. Az viszont, hogy nincs 3-szoros zoom, kevesebb szabadságot ad a fotós kezébe. A portréfotók is kiemelkedőek, top szint nem is kérdés. A selfie fotók nagyon jók, főleg miután a tónust egy kicsit lejjebb vettem, a kontraszt is tökéletes lett az én ízlésem szerint. Éjszaka az elsődleges remek képeket készít, és a fotók gyorsan készülnek, a fotók remekül néznek ki. Az ultraszéles, ha van elég fény, a képek egészen jók, gyenge fényviszonyok között azért részletvesztés és zajosodás elég masszív, hát kategóriájában átlagos. A telefotó ugyanígy, ha van elég fény, jó az eredmény, hogyha viszont kevés a fényforrás, akkor jóval zajosabb lesz a fotó, és elvesztjük a finom részleteket. Videózás terén abszolút első a telefon, az elsődleges felvételei zseniálisan jók, és kiemelkedően jó a stabilizálás is. Van portré videó és akciómód is, valamint az új 4K 120 képkockás felvétel, amivel szuper lassított videó készíthető. Ezt például Laci csinálta rólam az iPhone 16 Pro-jával. Az ultraszéles is nagyon jó felvételt készít, ahogy a telefotóról is ez mondható el, a színek, valamint a fehér egyensúly megegyeznek. Annyi, hogy a telefotón azért láthatóan kevesebb a részlet, de érthető, mivel 12 megapixeles. Van audio mix mód, mellyel a felvétel után az AI segítségével meg lehet változtatni a hangot, például a háttérzajt ki lehet szűrni, és jobban ki lehet emelni a beszédhangot. Éjszakai videózás terén az elsődleges nyilván a legjobb, és a minősége bőven elég ahhoz, hogy használjuk, ha kell. Az ultraszéles, illetve a telefotó ugyanolyan, mint a fotóknál, a felvételek sötétebbek, zajosak és elvesznek a finom részletek, éjszaka én ezeket nem szívesen használom. Persze egyébként fénykérdés, a jól megvilágított helyeken viszont tudnak jól teljesíteni a kiegészítő kamerák is. A fotós és videós képességeket remeknek találom, öröm ezzel a telefonnal tartalmat készíteni, szerintem a 4. hely a DxO ranglistán teljesen reális, vannak ettől jobbak is, de ez is nagyon ügyes. Nos, beszéljünk az értékelésről. Először is az árak. $500 000 forint az alap 128-as variáns. Vicces mondani is, hogy 128 giga. Ezen a szinten ez bicskanyitogató. A 256 sem számítana soknak, mégis 50 000 forint felárat kérnek érte. Az iPhone 16 Pro egy remek telefon, mind kialakítás, mind kijelző, mind hardware, mind szoftver és mind kamerás képességek terén a legjobbak között van. Üzemidő és töltés terén vannak komoly hiányosságai a konkurensekhez képest, na meg megjelenéskor hiányzik még az Apple Intelligence, és ezért a nem kevés árért csak 128 gigás tárhelyet adnak, ami szerintem nevetségesen kevés. Aki a legjobb iPhone-t keresi, az iPhone 16 Pro személyében nyilván megkapja. Viszont innováció az szinte semmi, fejlődés is csak a kötelezőket hozza, azaz picit mindenből jobb, mint tavaly, de ez kevés ahhoz, hogy megérje váltani. Konkrétan nem tudok olyat mondani, ami hiányozhat a többségnek a 15 Pro-ban, és itt pedig megvan. Én még a 14 Pro-ról sem mondanám azt, hogy igen, mindenképpen megéri a váltás. 3 generációt kellene visszamenni, hogy azt mondjam, hogy jó, érezhető előrelépést kapsz, hogyha a 16 Pro-ra ugrasz. Szóval a végszó az, hogy zseniálisan jó telefon az iPhone 16 Pro, de olyan, mintha az Apple-nél megállt volna az idő, szinte nem történik semmi változás az utóbbi években, és egyébként ez előbb vagy utóbb szerintem vissza fog ütni. Ti mit gondoltok róla? Beszéljük meg a komment szekcióban. Hogyha tetszett a videóm, akkor kérlek nyomjatok rá egy lájkot, és iratkozzatok fel a csatornámra, hogyha érdekelnek még a tech tartalmak. Köszönöm szépen még egyszer, sziasztok!